Vízelemek, rákskorpióhalak. Ugye nekik mindenképpen egy új utat jelent ez a választás, az új útra való térés. Egy olyan útra egyébként, amit szív szerint választunk, önmagunkat figyelembe véve döntjük el az irányt. Az uralkodó lapjával magabiztosan, kitartóan, felelősséggel a jövőnk iránt, mert mind a kettő lap, ugye a világ is, az uralkodó is egy új teremtést, egy új ciklust jelez, amihez itt a heti energiában megjelenő könyvkártyával, hát az elemek közül talán a vízelemnek van egyedüli olyan helyzete, hogy ő már tudja, hogy mit akar, hogy mi az az út, ami neki megfelelő lenne, ami szíve szerinti döntés lenne, és erről hát nagyon valószínű, hogy informálódott is, tehát át is gondolta, uralkodó módjára, ugye felelősséggel ennek a két útnak, vagy több választásnak a lehetőségét, és végül is döntött, vagy dönt a héten egy új ciklus mellett, egy új világot, egy új utat teremt, egy új elképzelést, és ez már számára nem ismeretlen, úgy nem ismeretlen, hogy felmért mindenféle akadályt, mindenféle lehetséges kimenetelt. Ugye az uralkodó kártya is felelős az alattvalókért, de itt ugye ebben az esetben az ember a döntéseiért ahhoz, hogy arról, hogy melyik utat választja, és nagyon jól tudja használni ugye a vízelem a belső megérzéseit, esetleg az álmait is, azt a határt, azt a szűk mesdjét, ami a tudat és a tudatalatti közötti éles határ, így figyelembe tudja venni a reális dolgokat is, és az elvont belső dolgokat is egyébként, és ő ehhez nagyon ért a könyvlapjával. A vízjegyeknek ez sajátos tulajdonsága, sokszor ez problémát is jelent. Minden esetre a vízelemek döntenek egyébként a héten, vagy már meghozták ezt a döntést, és ezen indulnak el ugye ennek a megteremtésén, egy olyan dologról, ami a további útjukkal, tehát az olyan útjukkal kapcsolatos, ahol az ember úgy elköteleződik, ami mellett leteszi a voksát, és úgy érzi, hogy igen, neki ez az útja, neki ez a lehető legjobb választása, és ezzel elkerülhetetlenül lezár egy ciklust, egy régi ciklust, ami annyira nem is talán nem sajnálatos, mert ez a dolog így itt a világlapjával ez kiteljesedett, tehát ebbe amit lehetett, kimaxolta ez az elem, ebbe az élethelyzetbe, úgy azzal a nyugodt érzéssel, azzal a biztos tudással zárhatja le, hogy mindent megtett abban az ügyben, amitől most el fog távolodni, egy másik utat fog választani, és ott próbálja remélhetőleg szerencsésen megvalósítani önmagát, egy új világot teremteni egy olyan helyzetben, egy olyan úton, ami közel áll a lelkéhez, ahhoz, amit elképzelt, amivel hosszú távon együtt tud működni, amivel vagy akivel, kinek ez helyzet, kinek ez esetleg emberek, úgy is lehet érteni a választást. Valami ilyesmi jelenik meg a vízjegyeknek ezen a héten, vagy van már érvényben náluk.